Na sziasztok! Levettem a kis sapkámat, amíg megcsinálom a videót, mert hogy nem látszik tőle semmi. Épp ide értünk a Fuji-dera nevű templomhoz. Ez itt a bejárati kapu. És ahogy láthatjátok, van egy meglehetősen nagy küszöb itt a templom kapunál. És képzeljétek, hogy ez amiatt van, mert amikor egy-egy ilyen templomba belépsz, akkor fejet kell hajtani, és azért van ez a magas küszöb, mert hogyha esetleg illetlen lennél, és nem akarsz fejet hajtani, akkor is önkéntelenül így lenézel, ahogy most én, mert hogy nem akarsz orra bukni, és így tulajdonképpen ilyen ügyes dizájnnal mindenkit arra késztetnek, hogy fejet hajtson, amikor belép a templomba. Közben észrevettem, hogy tökre nem látszik, de ezen a másik fotón látszik, mekkorák a küszöbök. Itt van egy ilyen nagyszerű lépcső, amin így fölsétálok, és a templomnak a központi része is így látszódni fog. Ez a Fuji-dera nevű templom, a 11-es egyébként az eddigi állomásaink közül, és itt láthatjátok, fölkötnek az emberek ilyen papírokat saját nevükkel, meg kívánságokkal, meg ilyesmi. Itt is van, hogy Vető Péter, 11-es, itt van a kézmosó, itt nincs sárkány, meg béka, és itt van a kedvenc imádkozásra hívó cuki japán figuránk. Bizony, ott meg hátul a templom. Itt egy pillanatra kitérnék ezekre a díszítésekre. Látjátok, hogy elképesztően szép munka, valami hihetetlen, hogy hogyan tudnak bánni a fával, és mindent annyira gyönyörűre csinálnak meg, hogy tényleg ezeket a díszítéseket megéri végignézni ezeken a templomokon egyszerűen. Meg hát itt látjátok, hogy azért a kővel se bánnak rosszul. Ilyen útjelzők segítettek minket végig, itt Vető Péter menetel, de nagyon, és a japánok figyelnek a tisztaságra, úgyhogy az erdőben az út mellett is vannak ilyen söprűk viszonylag rendszeresen. Itt van egy patak a hegyi ösvényen, ott folyik lefelé, és gyakorlatilag a patakkal párhuzamosan hoz itt az út az erdőben, és 88 ilyen picike templom, ilyen mini templom van ide építve, ami az egész utat szimbolizálja, mert az egész útnak most van a legnehezebb szakasza, ami csak 12 km, de 6 óra alatt lehet megtenni, mert annyira dimbes dombos. A növényzet az valami elképesztően dús, nagyon-nagyon szép, meg ki vannak írva a fákon így, hogy mi a neve egy csomó helyen. Hát igen, itt látjátok a táskámon, hogyan szállítom az oknimat csipesszel, de hát ez van. Szóval a növényzet az ilyen mindenhol, tényleg mint egy ilyen igazi őserdő, és az egész úton ilyen kis bálványok, hát ezek ilyen kis buddha szobrok jelölik az utat, hogy ne tévedjél el az erdőben, tudjad, hogy még jó helyen jársz. Konkrétan több 100 darab volt belőlük csak ezen a 12 kilométeres szakaszon. Mindenhol így nagyon él, nagyon szép a növényzet, az egész erdő, ilyen nagyon organikus tényleg, ahogy az ilyen régi dolgok, majd egy Vető Péter az úton, szóval ahogy így mindent belep a moha, ez a dús növényzet, élő óriási fák, és persze ha eltévednénk, akkor mindig van útbaigazítás, ahogy ezt már az előbb említettem, néha meg ilyen útbaigazítások vannak, ilyen apró jelek, hogy igen, azért járnak erre emberek. Nagyon brutál a kilátás, tényleg ilyen minden hegyoldal ilyen gyönyörű zöld, ilyenek az ösvények, és hát itt látszik azért, hogy elég meredek sokszor, de tényleg elképesztően nagy élmény ebben túrázni, tényleg akár a gombákat szemügyre venni, azok is nagyon fura, szokatlan jószágok így európai szemmel. És néha itt van a kardozós buddha, ami szerintem nagyon vicces, mert azért ez egy ilyen nyugalom meg békesség vallás. Itt ezt nem olyan könnyű kiszúrni, de valójában a képen van egy féllábú japán tücsök, egy picit följebb, mint az a sötét folt középen. És hát itt van a testvére aztán, a képen lakmározik, és neki megvan mind a két lába, szóval elég furák itt a tücskök is. És a giliszták. Szia, pont.
Meg persze a hernyók nagyon divatosak, óriási darazsak vannak, föl is hívják a figyelmet rá, hogy óvatosan. Itt látjátok is, hogy ez azért ez az inváziós darázs, ami hát itt őslakos. Ilyen nagyon kis nyugodt zen békácskák vannak, illetve gyönyörű lepkék, tehát ez egy óriási moly. Itt látjátok is mindjárt, hogy igazából a szárnya akkora, mint a mobiltelefon. Nagyon-nagyon durva. Meg hát, ha már állatokról van szó Japánban, akkor itt egy Shiba Inu még a sor végére. Nos, elérkeztünk egy kritikus ponthoz. Megérkeztünk egy olyan helyre, amiről azt hittem, hogy ez egy vendéglátóipari egység lesz, és kiderült, hogy ez nem így van. Az erdő közepén térképpel jelölve ugyanis egy ilyen kis házikó van, ahol bárki kedvére megpihenhet, de kaja az sajnos nincs. Úgyhogy én most itt egy kicsit megpihenek. Hát még bőven elég hosszú út van előttünk, ahogy itt ezt láthatjátok, és hát nem is egyszerű, ami azt illeti, de végül csak megérkeztünk a templomhoz, ami egyébként tényleg szép volt, de inkább a hegy legyőzése volt az, ami az élményt okozta, őszintén szólva. Na de hogy valami vidámabb témára evezzünk, ez itt a mai vacsora. A házigazdánk, egy idős néni, csak úgy mellesleg összerakta ezt nekünk 1000 forintért. Japánban minden kajahely nagyon menő, elképesztően olcsó és nagyon finom a kaja. Ez brutál, ez egy 8000 forintot fizettünk, ami 4 ember kajája, ez volt rajta, ilyen sushi, így járt hozzá. Ezek ilyen rántott levél, jó fura volt, de nagyon jó íze volt. Ez egy kis hely, ahova véletlenül tértünk be egyébként, és ebédmenü volt, ilyen hallal, mindjárt itt látjátok, a levesben ott van konkrétan a hal az uszonnyal, nagyon kemény, nagyon olcsó volt, és Vető Péter itt tömi a fejét. Zárszóul még annyit, hogy az egész túra nagyon-nagyon szép volt, de nagyon nehéz volt, iszonyat sok emelkedő lejtő, nagyon elfáradtunk 12 kilométerben, nyilván másnap iszonyat izomlázunk volt mindenhol, és vízhólyagok nőttek a lábunkra, és hát 39 kilométert mentünk a rákövetkező napon, szóval nagyon meghaltunk, viszont ahogy látjátok, nagyon megérte, mert gyönyörű minden. Na, sziasztok!